javaslataikat, elsőként a pénzügyi és vagyonnyilatkozatokat ellenőrző bizottságot. Pénzügyi és vagyonnyilatkozatokat ellenőrző bizottság tárgyalta, 3 igen és 1 tartózkodás mellett. Köszönöm szépen, Városüzemeltetési Bizottság. Városüzemeltetési Bizottság tárgyalta, és egy módosító javaslatot tett. A módosító javaslat elfogadásra került a 3 igen és 1 tartózkodással, és egységesen pedig 3 igen és 1 nem szavazattal is elfogadásra került. A módosító javaslat az, azt kérem, hogy akkor olvassuk be egyrészt a képviselőtestület részéről, a másik oldalon pedig az itt jelenlévő nagy érdeklődő számra való tekintettel. Köszönöm szépen, köszöntök mindenkit. Én úgy gondoltam, hogy ezt az adó rendeletet egy kicsit módosítanám, és ezért egy módosító indítványt vetettem fel, ami így hangzik. A 3-as adó mentesség pont alá. Mentes a magánszemély adóalany a HTV 52 paragrafus 8. pontja szerint innen üzleti célt szolgáló lakása 100 négyzetméterig, a 65. életévét már betöltötte, családi állapota szerint egyedülálló, özvegy vagy elvált, és lakóhelyén, ahol egyedül él, más személynek sem lakcíme, sem tartózkodási helyen nincs bejelentve. A jövedelme nem éri el a KSH által publikált tárgyévi átlagnyugdíj összegének 90%-át, továbbá ezen adótárgyon kívül más ingatlanban tulajdonjogterületre valami joggal nem rendelkezik. Én azt gondolom, hogy azok a nyugdíjasok kerülnek ebbe a kategóriába, akiknek esetleg nehéz lenne ezt az összeget kifizetni, ezért javasolom ezt a módosítást. Köszönöm. Köszönöm szépen, a módosító javaslatot befogadom. Köszönöm szépen Zsadányi Katalin képviselőasszonynak a javaslatát. Itt az adórendeletet egy ilyen módosítással tudjuk kiegészíteni, amelyben tényleg segítséget tudunk nyújtani az idősebb korosztályra, azok számára, akik rászorulóak. Amelyen képviselőasszony. Köszönöm szépen a szót. Pénzügyi bizottságban is elég sokat beszélgettünk erről a helyi adó bevezetéséről. Tájékoztatásképpen szeretnék közölni, hogy február 24-én módosító javaslatot adtunk be a helyi adókkal kapcsolatban, mégpedig azt arra teszünk javaslatot, hogy ezt az előterjesztést, illetve a helyi adók tárgyalását tegyük el egy későbbi időpontra. Ahogy a bizottsági ülésen is érveink között többek között elhangzott az is, hogy ez a 2025. évi költségvetés semmiben sem befolyásolja. Azon kívül most Zsadányi Katalin képviselő asszony javaslata meg aztán különösen nagy anomáliákat okoz nálam, mert hogy a bizottsági ülésen részemről is elhangzott, hogy szociális alapon ezt valamelyest módosítani kéne, vagy ebben kellene gondolkodni. Akkor azt a választ kaptam, ahogy az előterjesztésben is benne van, hogy pusztán életkorhoz kötött adómentesség nem felel meg a kivételés szempontjának. Nem tudom, hogy mi történt 24 óra alatt, hogy most akkor most mégiscsak lehet az életkorra hivatkozva módosítást betenni. Tehát pontosan ezért érzem azt, hogy ezen a helyi adó rendeleten még dolgozni kellene, finomítani kellene, hiszen most a beterjesztéshez képest 24 órán belül mégiscsak más gondolunk, szerintem adjunk időt a képviselőtestületnek. Azért is, mert egyébként az adórendeleteket általában az év második felében, októberben szoktuk tárgyalni, miután ez is 2026. január 1-től lép életbe. Nem gondolom, hogy ezt ilyen nagyon-nagyon gyors ütembe át kellene tolni a testületen. Köszönöm szépen. Itt szeretnék köszönetet, ott voltam az összes bizottságnak az ülésén. Itt
szeretnék köszönetet mondani Kis Zoltán képviselő úrnak, hogy érveinket megértette és megszavazta képviselőasszonynak a módosító indítványát, azt, hogy képviselőasszony mit nem ért, ezt majd jogilag tisztázza a jegyző úr. Különösen furcsa, hogy ennyire szeretnék önnek elhalasztani az adórendelet módosítását. Ön a pénzügyi bizottság ülésén arra hivatkozott, hogy úgyis csak jövőre lesz bevezetve, majd ugyanerre a testületi ülésre önök beterjesztenek egy előterjesztést a szilveszteri tűzijátékról. Tehát az egyik az hirtelen nagyon aktuális, az adókkal kapcsolatban arra hivatkozik, hogy úgyis csak jövőre lép életbe, tehát próbálom keresni én is a logikát, amiket mondanak, de nem sokszor találok, de jegyző úrnak megadom a szót a jogi kérdésekkel kapcsolatban. Köszönöm szépen, nagyon sok szeretettel üdvözlöm a képviselőtestületet és a jelenlévőket is. A bizottsági ülésen az életkorral kapcsolatban elhangzottakhoz reagálni, ugyanis, illetve a úgymond következményről, tehát hogy önmagában az életkor nem csak egy tényező, ez a módosító javaslat, ez elsősorban nem az életkorra vonatkozik, hanem több tényezőből áll, és inkább a jövedelemre és a jövedelemnek a kevés voltára helyezi a hangsúlyt. Ki is egészíteném, ugyanis sokan nem tudják, hogy mennyi az átlag nyugdíj. Az átlag nyugdíj 2025. január 1-én 234.426 forint, és ennek a 90% az 210.983 forint. Tehát ez lenne az az összeg, ami egy fontos szám lenne a mentességet. Tehát a 65 év, ez lenne az a szociális rászorultság, ami minden évben változna, hogyha emelkedik az átlag nyugdíj, ugye ezt minden évben a KSH január 1-én meghatározza. Még ehhez két adatot hozzátennék, tehát a 2025 évi minimálbér, ehhez képest nettó 193.382 forint, és a szakmunkás minimálbér szintén 2025. január 1-én 231.952 forint. Hát ehhez kell mérni ezt a 90%-ot, ami megismétlem, 210.983 forintot jelent. Tehát ez alapján kerülne a mentesség meghatározásra, 65 életművet betöltött, és 100 négyzetméterig a kisebb lakásokra, házakra vonatkozik ez a mentesség. Köszönöm szépen. Makádi Anna képviselőasszony. Köszönöm szépen, hát akkor én kiegészítem a javaslatot, hogy ne csak az egyedülállókra vonatkozzon, hanem a egyháztartásban élőkre is. Egyébként továbbra sem kaptam választ, hogy ezt február 27-én ezt az adórendeletet miért kell átvinni. Köszönöm. Mondja ezt, hogy miután a decemberi tűzjátékról beterjesztett egy javaslatot. Képviselőasszony, az önök hozzászólása egész egyszerűen semmi másról nem szól, mint hogy annyiszor most tesz egy módosítót, ha benne lenne az, hogy ne csak az egyedülállókra vonatkozzon, akkor beterjesztene még egy módosítót, egészen azért, hogy önök, ahogy eddig az összes olyan napirendnél, aminél kicsit is úgy érezték, hogy hát nem olyan napirend, hogy kibújhassanak a felelősség alól. Ez nem egy képviselőhöz méltó képviselő asszony. Tehát önök borítékon, hogy ezt az adórendeletet nem fogják megszavazni, a felelősséget nem vállalják, csak azt nem tudom, hogy akkor melyik volt a képviselőnek. Színver Ferenc képviselő. Ki is volt akkor? Ja, valamit is elég. Köszönöm szépen, Ezt már megkérdeztük. azért javasoltam ugye ügyrendi a levételét, hogy átdolgozhassuk esetleg többen, vagy még jobban átnézhessük ezeket az adórendeleti szabályozásokat. Én személy szerint ezt az adórendeletet elég drasztikusnak tartom. Én úgy gondolom, hogy ha már, persze én nem emelnék, de ha már erre kerül a sor, akkor egy kicsit lépcsőzetesebben kéne szerintem ezt megoldani. Egyébként szükségtelenek látom ezt az adórendeletnek a megszavazását, és javaslom a előző, a mostani hatályban lévő, vagy hatályban lévő adórendeletnek a megtartását. Köszönöm szépen. Képviselő régi motoros a szakmában, tehát
megelőző években is. Tehát azt, hogy nem tudja ennek a menetét, vagy nem akarja tudni ennek a menetét, az az ön dolga. Az, hogy most ön is próbálja eladázni ezzel kapcsolatos döntést, azt kifelejtette, hogy az elmúlt években milyen súlyos mulasztások történtek az önök csapata részéről és az Élhető Diósgyőr csapata részéről. Vagy az egyébként napi rendi pontban részletesen végigmegyek azon, hogy mi vezet ahhoz, hogy adókorrekciót kell ezen a településen végrehajtani. Tehát egyrészt 10 év, amit kifelejtette a hozzászólásából, hogy Diósdon 10 éve gyakorlatilag nem volt érdemben hozzányúlva az adórendelethez, és még így is, tehát ön most drasztikus adóemelésről beszél, de azt kifelejti a mondani valójából, hogy még így is sok esetben nem haladja meg a környező településeken tapasztalható adómértéket. Úgyhogy képviselő úrnak szívben joga van úgy szavazni, ahogy szeretne, de itt is csak azt vélem felfedezni önökben is, illetve az Élhető Diósgyőr részéről is, hogy nem már itt ülnek a képviselőtestületben. Pontosan tudják, sőt Makádján a képviselőasszony is elmondta, szükség van adókorrekcióra, szükség van rá. Most berakunk egy olyan részt a képviselőasszony javaslatára, ami a rászorulók számára egy segítséget nyújt. Csak nekem az a problémám, hogy Zsalányi Katalin képviselőasszony beadott egy konkrét javaslatot, ami konkrétan leírja, 100 négyzetméter alatt 65. életévét már betöltötte. Önök meg beadnak egy rendeletmódosítást, halasszuk egy másik időpontra. Halasszuk egy másik időpontra. Ahelyett, hogy önök is tettek volna egy konkrét javaslatot. Halasszuk, jó, akkor önök azt szeretnék, hogy akkor odázzuk el a döntést. Képviselőasszonynak meg volt egy konkrét javaslata, hogy hogyan lehetne segíteni a rászorulókat. Azt hiszem, hogy ez különbség a képviselői hozzáállásokban. Megadom a szót a képviselőasszonynak. Nagyon szépen köszönöm, először is szeretnék arra reflektálni, hogy felelősséggel csak és kizárólag a választópolgárok felé tartozom. Ők vonhatnak engem felelősségre, én őket képviselem. Ha ez nem felel meg a képviselők testületnek, én ezzel nem tudok mit tenni. Jogáltal lehetőségem van tolmácsolni a választópolgárok igényeit. A másik kérdésem a jegyző úrhoz, hogy most, hogy beadtuk ezt a módosítást, ez szóba sem kerül? Tehát erről nem kell beszélni, hogy írásban benyújtottunk valamit? Köszönöm szépen. Megadom a szót jegyző úrnak. Köszönöm szépen. Ezt a javaslatot, mint ahogy a költségvetésre vonatkozó javaslatot is kiküldtük a képviselőtestületnek, és a holnapra is feltettük a kódanyagok közé, tehát a lakosság is értesült erről, és természetesen polgármester úr is meg tudnak fog szavazni erről a javaslatról. Király Ferenc képviselő úr. Köszönöm a szót, üdvözlök mindenkit. Cimmer Ferenc képviselőtársam azt mondta, hogy 5 éve nem nyúltak hozzá az adókhoz. Hát igen. Én jeleztem, hogy érdemben nem nyúltak hozzá. Igen, hát ez a probléma, de ugye a polgármester is elmondta ezt, csak ennyiben erősítem. Az, hogy ugye maradjon a jelenlegi adórendszer azoknak az összes paraméterével együtt gyakorlatilag. Hát ez egy igen népszerű, mondhatnánk populista hozzáállás és megközelítés, mert mindannyian persze tudjuk, hogy adót emelni az nem egy nagy öröm, és bármilyen akár önkormányzat, akár kormányzati szervről van szó, ezt nem örömmel teszi. De hát mégiscsak látni kéne annak a felelősségét, vagy át kéne érezni annak a felelősségét, amilyen helyzetben pillanatilag van Diósdon önkormányzata, a város, amelynek az egyik képviselője az elmúlt 5 évben is Cimmer Ferenc úr volt. Nem gondolom, hogy nem látja át, ha nem is érzi át, de nem látja, biztos, hogy azért átlátja, hogy milyen forrásokat kell itt Diósdon akvirálni, mozgósítani azért, hogy a város jobb anyagi helyzetbe kerüljön. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, hogyha nincs Képviselők hozzászólás, mondjanak akkor a képviselőasszony. Köszönöm szépen a szót. Én azt gondolom, hogy amit Zsadányi Katalin képviselő
képviselőasszony benyújtott, az egy jó irány. De azáltal, hogy most hétfőn kedden ugye tárgyaltuk ezeket, hogy ezt az előterjesztést, és kedre lett egy módosító javaslat, az azt jelzi, hogy van mind gondolkozni. Ahogy Makádi Anna is mondta, nem kell rohanni sehova, átolni. Lehet, hogyha még egy hetet várunk, még eszünkbe, vagy eszébe jut valakinek valami plusz. És egyébként nem értem, hogy miért csak az egyedülálló 65 év felettieknek, tehát például lehetne úgy finomítani, hogy az egyháztartásban élő egyfőre jutó X jövedelem, mert lehet, hogy egy házas pár él nagyon szegény körülmények között, ők ebből így akkor teljesen ki vannak zárva. Tehát szerintem épp, hogy az a felelősségteljes döntés, hogyha ezt így együtt átgondoljuk minden esetőséget, mert pont ez a módosító javaslat mutatja azt, hogy van mit finomítani és gondolkodni ezen. Köszönöm. Köszönöm szépen. Erről csak annyit szeretnék mondani, hogy ki lettek küldve az előterjesztések pénteken. Csütörtök óta egyetlen egy módosítójavaslat, pontosabban egy módosítójavaslat érkezett az Élhető Diósgyert részéről. Szerintem azért önöknek volt ideje gondolkodni, és mondjuk ugyanúgy lehetőségük lett volna beadni előterjesztést is, mint ahogy a költségvetésnél is van ezzel kapcsolatban lesz egy gondolatom. Jó, ha nincs több hozzászólás, akkor elsőként arról szavazunk, amit az Élhető Diósgyert Egyesület adott be, módosító indítványt, mely szerint ne tárgyaljuk, vagy egy későbbi időpontban tárgyaljuk az adórendeletet. Én ezt nem javaslom elfogadni, indítható szavazás. Tehát én nem támogatom, tehát aki nem ért, az Élhető Diósgyert javaslatával egyet, az nem ért mondja. Számomra drága rendesen. Indítható a szavazás. Köszönöm szépen. Megállapítom, hogy 4 igen és 7 nemmel elutasítottuk a módosítót. És akkor a Településfejlesztési Bizottság a szociális dolgokkal, vagy szociálisan kiegészített paragrafussal lévő rendelettervezetet javaslom elfogadni, tehát a Települési Bizottság javaslatát, hogy egyetért az nyomja meg az igen gombot. Hét igen és 4 nem ellenében elfogadta a képviselőtestület a megjelöltó szóló rendelet. Következő napi rendi pont Diósváros önkormányzatának 2025-ös költségvetéséről szól, és itt is kérem a Városi Üzemeltetési Bizottság javaslatát tettem a szavazásnak, igen. Következő napi rendi pont Diósváros önkormányzatának 2025-ös költségvetéséről szól. Kérem a bizottságokat, hogy ismertessék az ezzel kapcsolatos határozati javaslataikat. Elsőként pénzügyi és vagyonnyilatkozatokat ellenőrző bizottság. Pénzügyi és vagyonnyilatkozatokat ellenőrző bizottság tárgyalta. Egy módosítás került be, hogy a rendőrségi járószolgálat támogatása 4 millió forint helyett 4,5 millióra emelkedjen. Ezt a részét még igennel megszavaztuk. Egységesen a költségvetés pedig 3 igen és 1 tartózkodás van. Köszönöm. Családokért, egészségügyért és társadalmi kapcsolatokért felelős bizottság. Köszönöm szépen. A Családokért, egészségügyért és társadalmi kapcsolatokért felelős bizottság tárgyalta hasonló módon, ugye, mint a pénzügyi és vagyonnyilatkozatot ellenőrző bizottság, azzal a módosítással, hogy a rendőrségi járószolgálat támogatására 4 millió felett 4,5 millió kerül, ezt 5 igen szavazattal, valamint az előterjesztés még 4 igen és 1 tartózkodással elfogadtam. Köszönöm. Környezetvédelmi Bizottság. Igen, a Környezetvédelmi Bizottság is természetesen tárgyalta, és egy módosító javaslatot tettünk, hogy a környezet, miután megnézte a költségvetést és a
környezetvédelmi alapon nem volt semmilyen összeg, ezért azt javasoltam, hogy 5 millió forintot a többletbevételek terhére különítsünk el. Ezt 5 igennel szavazta meg a Környezetvédelmi Bizottság, azonban az egységes 2025. évi költségvetést azt 4 igen, 1 tartózkodással. Köszönöm, Ifjúsági, Szociális és Sportügyekért Felelős Bizottság. Köszönöm. A bizottság tárgyalta és elfogadásra javasolja. Köszönöm, Közösségi Terek Bizottsága. Köszönöm szépen. A bizottság is tárgyalta, és illetve 3 igen szavazat és 2 tartózkodás mellett elfogadásra javasolja. Városfejlesztési és Városüzemeltetési Bizottság. A Városfejlesztési Bizottság is tárgyalta, 2 igen, 1 nem és 1 tartózkodással nem született határozat. Köszönöm szépen, és kérem szépen önkormányzatási ellenőrző vonásra felmerálás, hogy ilyen gondolatok mondjanak a költségvetésről. Tisztelettel köszöntöm a képviselőtestület tagjait, polgármester urat, Ércő urat. Tájékoztatom önöket, hogy első ellenőrzési munkák keretében ellenőrizzük a költségvetés készítésének folyamatát. A költségvetést megalapozó feltevéseket, azokat alátámasztó számításokat, adatokat, információkat, és megállapítottuk azt, hogy a hozzánk benyújtott számítások, adatok, információk, dokumentumok összhangban vannak a jogszabály által előírt követelményekkel, és nem jutott tudomásunkra olyan információ, ami miatt úgy kellene megítélnünk, hogy ezek a feltevések nem képezik az előterjesztett előirányzatok és más pénzügyi információk elfogadható alapját. Véleményünk szerint a költségvetési rendelettervezet a feltevések alapján készített adatok szerint annak megfelelően készült, előterjesztésre vonatkozó jogszabályokkal összhangban készült. Megítélésünk szerint a költségvetési rendelettervezet rendelet alkotása alkalmas. A költségvetés néhány főszámát ismertetném, ami az előterjesztésekben is szerepel, tehát Diósváros önkormányzata és intézményei 2025 évi költségvetésének bevételi és kiadások tervezett főösszege 6 milliárd 786 millió 124 414 forint, amelyből az intézmény finanszírozás 1 milliárd 935 millió 460 713 forint. Az önkormányzat működési többlete 190 millió 390 573 forint, mely a felhalmozás célját szolgálja. Így a költségvetési és finanszírozási bevételek és kiadások egyenlege a jogszabályoknak megfelelően 0 forint. Köszönöm, a napi rendi táját megnyitom. Napjárján a képviselőasszony. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a szót. Hát a pénzügyi és vagyonnyilatkozatokat ellenőrző bizottság közel 2 órán keresztül tárgyalta a 40 táblát, amit így csak felmutatok, és ígérem, hogy senkit nem fogok a tartalmával terhelni. Néhány dolgot azért szeretnénk elmondani. Többek között az Élhetőbb Diós Egyesület frakciója ezzel kapcsolatban is módosítási javaslatot nyújtott be írásban 2025. február 24-én. Méghozzá pontosan a rendelettervezettel kapcsolatban, melyben 2 pontot emeltünk ki, hogy az általános tartalékban a költségvetésben elkülönített általános tartalék felhasználásáról esetenként 3 millió forint erejéig a polgármester dönt, ezt tartalmazza a rendelettervezet. A módosítási kérelmünk arra vonatkozott, hogy ez az összeg 1 millió forintra változzon, illetve a másik pont ebben a rendelettervezetben, a 4.3-as bekezdése szerint a képviselő testület az önkormányzat bevételeinek és kiadásainak módosítását és a kiemelt előirányzatok közötti átcsoportosítás jogát 10 millió forint összeghatárig, mely esetenként 10 millió forint a polgármesterre ruházza át.
A módosítós javaslatunkban az szerepel, hogy ez az önálló jog ne legyen benne. A 10 millió forint nagyságrendű átcsoportosításokat a képviselőtestület hatáskörében maradjon, és amennyiben ez szükséges, akkor sürgősségi rendkívüli testületi ülés keretében meg tudjuk tárgyalni, ahogy a bölcsőde beszerzés kapcsán is másfél napon belül összeültünk és határozatot hoztunk. Tehát erre vonatkozott a módosítási javaslatunk. A költségvetéssel kapcsolatban 2-3 adat és többet nem beszélek róla. A dologi kiadásokban szerepel 1.075.113.734 forint. Ezt a bizottsági ülésen kértem ennek a részletezését. Ott azt az ígéretet kaptam a jegyző úrtól, hogy a testületi ülésig minden képviselő megkapja. Feltettem azt a kérdést is, hogy írásban is beadja ez irányú kérelmemet, azt mondta, hogy nem szükséges, meg fogjuk kapni. Én egyelőre nem látom itt az asztalon. Még amit kiemelnék az intézményi tervezésnél, ugye az önkormányzati intézményeit tekintve a családsegítő szolgálatot fél évre tervezték be a költségvetésbe, azzal, hogy majd kiszervezzük és szerződést kötünk más településekkel a szolgáltatás ellátására. A Városgazda Intézményt pedig 1 évre terveztük be, úgy, hogy ezen a testületi ülésen fogjuk tárgyalni a Városgazda Kft-ként működő március 1-től kötendő szerződését. Itt ugye azt már értettem, hogy az egyik esetben, ahol még csak szerződés tervezet sincs, körülösen jártuk a témát, fél évre terveztünk. A másik esetben, ahol már tudjuk, hogy azért 1-2 hónapon belül másképp, tehát nem intézményi rendszerben fog működni, benne hagytuk a költségvetésben. Erre ugyanott kaptam magyarázatot, hogy ez a betervezett 248.643.588 forint, ez tulajdonképpen a költségvetés elején intézményként fog felhasználásra kerülni, majd a későbbiekben, ami megmarad, az fog átkerülni a Kft-be. Még egy utolsó gondolatom van, amit így a költségvetést átnézve, hogy jelentős növekedést okoznak a személyi juttatások és az azt terhelő járulékok, adók. Különösen a Városgazda Intézménynél volt ez egy elég nagy szám, a Képéza Művelődési Háznál, a Polgármesteri Hivatalnál és az önkormányzatnál. Akkor pénzügyi osztályvezető asszony azt a választ adta, hogy az emelkedés okát a minimálbér növekedések indokoltak, amelyek természetesen azért szükségesek a dolgozók felé, csak ezt úgy megjegyeztem. Köszönöm szépen! Most megadnám Vignyánszki Ádám képviselő úrnak, illetve Jens úrnak is a szót. Megint csak néhány dolgot szeretnék tisztázni. Természetesen az Életünk Diósgyőrt módosító javaslatairól szavazni fogunk. Én azt a javaslatot a konstruktivitás jegyében támogatni fogom, hogy 3 millióról csökkentsük azt az összeghatárt 1 millió forintra. Ezt a javaslatot támogatom, hogy meglátjuk, hogy ez a konstruktivitás a költségvetés elfogadásánál milyen mértékben lesz jelen, de a költségvetésnél természetesen szavazunk. A másodikról majd jegyző fog beszélni. De azért itt megint csak néhány dolgot hadd említsek meg. Tehát volt egy informális pénzügyi bizottsági ülés pénteken. Minden bizottsági tag ott volt, és ott jeleztem képviselő asszonynak, hogy gyűjtsék össze azokat a javaslataikat, amiket önök ebben az évben szeretnének megvalósítani, elérni a városban, költségvetésnél, vagy mit csoportosítsunk át. Volt ilyen. Megint csóválják a fejéket, de ott volt 5 ember, aki ugyanígy látta. Tehát, és küldtem, hogy hétvégén, de akkor küldjék el ezeket. Vagy akár a későbbiek folyamán is éljenek a módosító indítványokkal. Gondoltam, hogy majd küldenek olyat, hogy játszóterekre csoportosítsunk ennyi útépítésre, ennyivel többet, vagy mondjuk vegyünk el valahonnan valamennyit, és ehelyett kapok 2 módosító javaslatot önöktől.
Na most, ami a költségvetést illeti, tehát amit a bizottság ülésen is elmondtam, a költségvetésnek az egyik nagy eredménye az az, hogy egy ilyen költségvetést sikerült az elmúlt 10 év felelőtlen gazdálkodása után benyújtani. Ahhoz, hogy Diósdon jó irányba el tudjanak indulni a dolgok, több dologra van szükség. Az egyik az az, hogy ebben az évben egy nagyon fegyelmezett gazdálkodást kell folytatni. Akkor mondjatok, jól voltak. Is, meg az összes intézménynek is nagyon komoly felelőssége és feladatai is lesznek. Ehhez kapcsolódik, hogy az előnytelen szerződéseket meg kell szüntetni, amelyeket az elmúlt ciklusokban kötöttek, van bőséggel, amely az egyébek napirendi pontok között említett néhányat. A másik, tehát ez a fegyelmező gazdálkodásról az adó, pontosabban az előnytelen szerződések megszüntetése, ez gyakorlatilag október eleje óta tart. Másik része, ami szintén folyamatos, az Diós sajátos helyzetéből adódik, ugye iparterületeink nagyon korlátozottak, a bevételeink a környező településekhez képest nagyon kevés. Tehát itt külső segítség is szükséges ahhoz, hogy olyan támogatásokat nyerhessen el az önkormányzat, olyan támogatásokat nyerhessen el a település, amellyel tudunk építkezni. És ugye ide kapcsolódik még az előző napirendi pontnál megszavazott adókorrekció is, és majd ide kapcsolódik a következő napirendi pont is a beruházási hitellel kapcsolatban, ami hozzáteszem, annak megszavazása nem azt jelenti, hogy az önkormányzat most 450 millió forintot föl fog venni, de hogyha esetleg lesz egy olyan pályázat, ami szükséges, akkor ezt föl tudjuk a kormányengedély rendelkezésre állása esetén, ezt föl tudjuk használni. És vannak bizony dolgok, ahol előrelépés történik, ez például a megemelt támogatása a Városgazda Kft. Irányába, hiszen a település minden részét érinti azt, hogy milyenek a közterületeink állapota, és bizony ott is van tennivaló, mert sajnos a Városgazda Kft. Is sikerült a kezdeti jól működő Kft-t oda eljutatni, hogy az eszközparkot jó jelentős részét el kellett adni, és akkor most az egyéb visszalépéseket nem akarom mondani. Közbiztonság területén is, illetve a kultúra területén is előrelépés kell, hogy legyen a kultúra területén, az is eredmény, hogy nem történik visszalépés, tehát hogy minőségi programok lesznek a településen, ezeket szeretnénk kibővíteni, de itt legelső sorban a városgazdát emelnénk ki, hiszen ez az, ami a szinte, sőt minden lakost érint. Úgyhogy ezek azok a dolgok, amit a költségvetés ügyében fontosnak tartok kihangsúlyozni. Fegyelmezett gazdálkodást kell megvalósítani az évben, és ebben az évben is minden képviselő arra kérek, hogy megfelelő helyeken dolgozzon a települését, mert bizony arra is szükség lesz. Úgyhogy ennyit szerettem volna mondani, megadom a szót Ignász képviselőnek. Köszönöm a szót, polgármester úr, szeretettel köszöntök mindenkit. Én a két módosító javaslatra reagálnék csak. Felhoztam a önkormányzati rendelettárat, és megnéztem a tavalyi évi költségvetésben ugyanezeket az adatokat, amik a módosító indítvány összegeiről szerepelnek. Csak a tisztánlátás véget, ugye az egyik módosító javaslat, hogy általános tartalék felhasználása a polgármesteri hatáskörben 3 millió forint helyett legyen 1. Na most ez csak pár településen, mondjuk Abony 10 millió forint, Budakalász 30 millió forint, Dabas 30 millió forint, Fót 10 millió forint, Görg 50 millió forint. Ugye itt most arról van szó, hogy 3 millióra legyen 1, amire konstruktívan befogadott polgármester úr. És ugyanígy az átcsoportosítás, ami a másik módosító indítvány volt,
ott van szintén Abony 10 millió forint, Piatorbágy 10 millió forint, Dabas 50 millió forint, Dunavarsány 35 millió forint, és a 6100 fős Aszódnál is 20 millió forint. Köszönöm. Köszönöm szépen, megadom a szót Jegyző úrnak. Köszönöm szépen. Elnök asszonynak válaszolnék, hogy valóban így volt, hogy ezt a bontást, ezt az 1 milliárdos bontást, ezt megcsináljuk. Dolgozunk is rajta, ennél tervezést kérek, de ezt pótolni fogjuk, meg fogjuk küldeni utólag is, de nagyon sok a beadvány egyébként, mind a képviselő, mind nem képviselők oldalról, de nem természetesen pótolni fogjuk. A következő kérdéskör az pedig a városgazda költségvetésére vonatkozott. Itt már polgármester kitért erre. Én tovább egészíteném ezt a kérdéskört. Egy nagyon nehéz év ez a városgazda szempontjából, mivel azt kell megmondani, hogy az év elején mint intézmény működik, és a költségvetésben is mint intézményt kell kezelni, és a pénzügyi szempontból is. Majd pedig, mikor ez visszaalakul Kft-vé, akkor pedig egy Kft fog működni, és ott már nem intézményi költségvetés, hanem Kft ügyvezetője elkészít egy üzleti tervet, és az üzleti tervnek tesz a vitáját a képviselőtestület előtt. Én úgy gondolom, hogy ez márciusban, a márciusi sorsülésen meg fog történni. Pont erre vonatkozólag van is egy előterjesztés az intézménynek a megszüntetéséről, és itt is rajtunk kívülálló ok miatt, tehát a civilbírósági eljárás elhúzódása miatt, tehát nem tudjuk megmondani, hogy mikor tudjuk a Kft teljes egészében visszaállítani a Kft működését, és addig, hogy folyamatosság meglegyen, addig még intézmény fog működni. És itt rá is térnék a harmadik kérdéskörre, ami a személyjutatásokra vonatkozik. Itt csak szintén a városgazdával kapcsolatban azt emelném ki, hogy itt a városgazdának a személyi juttatásának a jelentős mértékű emelése, ez főleg arra tehető, hogy a tervek szerint több munkavállalóval szeretné ezt a feladatot ellátni, tehát minél több embert szeretnénk látni, hogyha a városgazda ezt fel tudna venni, és minél többen tudnák a közterületeket szebbé tenni. Tehát ez nem a meglévő létszámnak a véremelésére menne, hanem plusz státuszokra, plusz embereknek a létében. Ami pedig a beadványnak most az első részét nem térnék ki a 3 millió helyett 1 millió, mert ezt polgármester úr befogadta, elfogadta ezt a javaslatokat. Ugye a második résszel kapcsolatban ez az átcsoportosítás, ez mivel itt elhangzott képviselő részéről is, ez belet gyakorlat a településeken, és a rugalmas működést jelenti. Természetesen